Sziasztok! A lelkitársakat nézzük meg, hogy mit lehet tudni az ő jelenlegi kapcsolódásukról, hogy vannak ők, milyen az ő kapcsolatuk, hogy gondolkodnak, mit gondolnak egymásról és milyen érzéseik vannak. A lelkitársak az én tudásom szerint az nem csak férfi és nő kapcsolata lehet, nem csak párkapcsolat lehet, hanem bármilyen kapcsolódás, ami kifejezetten olyan céllal jön létre, hogy ők segítsék egymást az élet feladatok megoldásában, és ez a segítés ez nem kifejezetten finom, mondjuk így. Tehát nem olyan, ami jól esik nekünk, nagyon gyakran pontosan azzal segítenek, hogy éppen gyomoroznak bennünket a lelkitársak, és ilyenkor szoktuk azt mondani, hogy ő hát rossz hozzánk, és meg is nézzük akkor, hogy mi újság ezzel a kapcsolattal, mit lehet tudni az ő kapcsolatukról. Lelkitársak egyébként lehetnek szülő, gyermek, barátnő, barátok, munkatársak, bárki, akik hosszabb, rövidebb időt töltenek az életünkben, de valami meg akarnak nekünk mutatni, valamire rá akarnak bennünket ébreszteni. Na lássuk, milyen az ő jelenlegi kapcsolódásuk. Mit tudhatunk meg róla? Nos, ez lehet, ez a kapcsolat, ami most aminek az energiája itt van, az lehet akár egy gyermekkori kapcsolat, vagy egy családon belüli kapcsolódás, ahol azonos vagy hasonló értékek vannak mindkét fél részéről. A vágyak is tulajdonképpen hasonlíthatnak, vagy pedig a vágyak azok olyan módon hasonlítanak, és akkor nem családon belülről, hanem közös család, vagy hasonló család elképzelésük van, tehát hogy milyen a család, mint olyan, milyen elképzelésük van, erről hasonlóan a nézőpontjuk, és szeretnék, hogyha ebbe az irányba változnának a dolgok. Igen ám, de egyáltalán nem biztos, hogy ez ilyen irányba fog változni. A lényeg az, hogy úgy tűnik, most itt egy ilyen párosnak az energiája érkezett. Na nézzük ezt az utazást, hogy milyen irányba haladnak. Hát lehetséges, hogy itt tényleg mély félelmek vannak a mélységekben, a láthatatlan síkon, ott belül, ahol itt nem is akarunk szembesülni vele, ott lehetnek valamelyik őjükben, vagy akár mindkettőjükben is olyan félelmek, amelyek kapcsolattal vannak összefüggésben. Tehát, mint ahogy mondtam, lehet, hogy ők egy olyan lélektárs, olyan pár, lélektársi kapcsolatban lévő személy, akiknek hasonló az értékrendjük a családot illetően, a kapcsolatot illetően, vágynak is arra, hogy ilyent megtapasztaljanak, akár együtt, de akár külön-külön is, de mégis úgy látszik, hogy ebben elég sok akadály van, mert nagyon egyedül érzik magukat, nagyon magányosnak élik meg az életet, és például lehet az is, hogy ők egyébként együtt meg nagyon jól megértik egymást. Na most, amikor ez egy olyan lélektársi kapcsolat, hogy mindkettőnek van saját családja, és azért találkoznak, hogy rájöjjenek, hogy nincsenek egyedül a világban, mert ilyen is van, hogy azért találkoznak lélektársak, hogy egyfajta támogató erőt nyújtsanak a másiknak, hogy ott, ahol van, ott meg tudja csinálni az élet feladatát, vagy az ottani karmikus adósságát le tudja rendezni, meg tudja adni, vagy megkapja, az attól függ, hogy hol melyik működik, akkor ezért jön. Na most az előbb még eszembe jutott, hogy életfeladatok. Nagyon sokan kérdezitek azt is,
hogy mi az, hogy életfeladat, honnan tudjuk az életfeladatokat. Az életfeladat az mindig az, amit mi nagyon nehezen csinálunk, és amit mi nagyon nem akarunk. Nem kell nagy dolgokra gondolni. Az életfeladat nem olyan, hogy mint az érettségi, hogy valami rengeteget kell rá tanulni, valami őrült nagy dologra, nem. Az életfeladat a saját személyiségünknek a harmonikussá tétele, tehát hogy ahogy szokták mondani, hogy maradj a középpontodban. Tehát hol a középpontod? Ezt kell megtalálni. Az életfeladatunk erre irányul, hogy megtaláljuk, hogy a középpontunkat. Az, hogy például ne lehessen bennünket könnyen feldühíteni. Az, hogyha itt egy ilyen kapcsolat van, és nem akar összejönni, akkor ezen ne sírjunk, hanem fogadjuk el, hogy ez egy ilyen kapcsolat, és ebből valamit nekem meg kellene érteni. Valamit még nem értek ahhoz, hogy én jól harmonikus kapcsolatba tudjak élni. Például, hogyha hármas kapcsolatban, tehát te harmadik személy vagy leszel egy kapcsolatban, akkor ott az életfeladatod kifejezetten az, hogy megértsd, hogy mi van benned, ami mondjuk így idézőjelben alkalmatlanná tesz téged arra, hogy neked egy 1/1-es társad legyen. Mert van valami, amit hoztál, és akkor ez az életfeladat. És ha megcsinálod, akkor jön majd egy másik. Csak akkor nem biztos, hogy ezen a területen, hanem az élet más területén. Szóval az életfeladat azt ilyen túl misztifikált, túlságosan nagy dolognak gondolt valami, pedig ilyen belső munkát igénylő, mindig belső munkát igénylő valami. Az nem olyan, hogy gyűjtsél össze 15 gombot, hogy legyen egy matricád, és utána 5 matrica után megkapsz egy virágos képeslapot, szóval nem ilyesmi az egész, hanem az életfeladatunk, ami saját belsőnek a jobb átétele, a kellemesebb és harmonikusabb átétele, amikor a nőknél például a szelídség, a felelősségvállalás, nőknél, férfiaknál a felelősségvállalás, és ahogy az én véleményem szerint a felelősségvállalás emberi síkon nem azt jelenti, hogy eltartom a családom és gondoskodom a családról, mert az nem felelősségvállalás, az kötelesség. Az alap, de mindenkinek kötelessége egy bizonyos ideig gondoskodni a családjáról, a gyerekeiről, és utána meg vice versa, tehát ahogy változnak a dolgok. A felelősségvállalás az az, hogy merek döntést hozni, merek az életemben döntést hozni. Ha a szüleimmel kapcsolatosan voltak sérüléseim, vagy vannak lezáratlan problémáim, akkor azzal szembe merek nézni, és nem szidom őket, mert abban a pillanatban már nem a középpontban vagyok, hanem ezen elkezdek dolgozni. Na, erről szól az életfeladat, na ezért jön a lélektárs, akár melyik, akár kicsoda, hogy ilyenekre rávilágítson. Vagy például arra is, amit már a múltkor is mondtam, hogyha én egy túlzottan őszinte vagyok, akkor a lélektárs jön, és akkor megmutatja, hogy mit jelent az, amikor te úgy lerohansz valakit a nagy nyitottságoddal és a nagy őszinteségeddel, vagy fordítva. Szóval ilyen az életfeladat, ezt lehet leginkább róla tudni. Na nézzük akkor, hogy mi van még itt a házra, hogy mi az, ami ennyire fontos. Hát, hogy mind a ketten azt tapasztalják, igen, azt tapasztalják, hogy a családban a szokások, a családi összejövetelek, azok mind ilyen hazugságon alapulnak, állandóan megpróbálják egymást talán manipulálni, vagy állandóan valaki
nyerni akar, már úgy értem nyerni akar, hogy az ő szája íze szerint történjenek a dolgok, és akkor mindig csak az ő igényeinek megfelelően történjenek, és a családa szerint mm, élje meg az életet. Úgyhogy itt az ő esetükben azt hiszem ez a legnagyobb, ami probléma lehet, illetve ami miatt ők találkoztak. Na, megnézzük akkor egyébként, hogy egymással kapcsolatosan, vagy feltehetőleg ismerik egymást, de hogy egymással kapcsolatosan milyen gondolataik vannak, hogyan vélekednek egymásról, mert nagyon fontos, hogy elfogadják-e emiatt aztán a másikat, vagy nem, tehát hogyan gondolkodnak egymásról. Kettőt kérek, először a férfi a nőről hogyan gondolkodik, és a nő a férfiről hogyan gondolkodik. Itt hát lehet, mint mondtam, hogy itt lehetséges, hogy a nő az, aki elkötelezett kapcsolatban van, és nehézségként éli meg a férfi, hogy ő elkötelezett kapcsolatban van, és akár nem is akar ezen változtatni. Na, nézzük az ellenséget, mit jelent. Miért nem akar változtatni, vagy mi az, ami miatt itt nehézség van. És a hűségre is. Lehet itt olyan elkötelezett kapcsolatról szó, ami törvényesített is, és ennek a hátrahagyása, vagy ennek a felbontása az bizony hát elég nagy traumát jelentene mindenki számára a női fél családjában, és ezzel tisztában van a férfi lelkitárs, mint ahogy azzal is tisztában van, hogy bizony neki is vannak olyan múltjából hozott tisztázatlan dolgai, amivel ideje lenne szembenézni, és pontosan erre világít rá a női lélektárs, hogy ez lenne a követendő neki, de hát egyelőre úgy látom, hogy ezt inkább mint negatívumot rója fel a női félnek. Hát a nő részéről pedig elég harsány gondolatai vannak, és állandóan lezárom, befejezem, elég volt, nem csinálom tovább, szóval ilyen jellegű harsány gondolatokra gondolok, amikor ő állandóan küzd az ellen, amit neki megmutat a férfi. Na nézzük akkor, ha mit tudhatunk itt a bosszúságról. És a halálról is. Itt nagyon nagy reményei lehettek akár a családdal kapcsolatosan, nagyon nagy remények vannak akár a jelenlegi családjával kapcsolatban, és éppen ezért nem nagyon akar változtatni, viszont a kommunikáció az úgy látom, hogy igencsak nehéz abban a kapcsolatban, és igen sok problémát okoz a kapcsolatában, és úgy gondolja, hogy a férfinek erről ő nem tud beszélni, mert állandóan félreérti, mert állandóan mást ért alatta. És akkor itt visszautalok arra, hogy lehet például, hogy azért jött itt a férfi lélektárs, hogy a nő ráébredjen, hogy neki kell a kommunikációjával erőteljesebben foglalkozni. Nem azért, mert ő nem jól kommunikál, hanem azért, hogy úgy kommunikáljon, hogy a férfi pontosan azt értse belőle, amit ő szeretne. És ehhez, ha azt várom, hogy akkor változzon meg a másik, akkor napestig várhatok, vagy életem végéig, nem biztos, hogy meg fog változni. Akkor nekem kell, és akkor lehet ez is egy életfeladat. Na, megnézzük, és akkor lehet, hogy ezért jött ez a lelkitárs, hogy erre rávegyen. Na, és akkor megnézzük, hogy milyen érzések vannak, mit éreznek ők egymás iránt, hogyan éreznek egymás iránt. Lássuk, milyen érzések vannak
kettőt itt is, a férfi mit érez a nő iránt, és a nő a férfi iránt. Hát, érdekes. Tehát a férfi bizonytalan abban, hogy valóban szereti a nő, bizonytalan abban, hogy mennyire mond igazat, mennyire bízhat benne, mennyire lehet számítani rá. Nézzük akkor még itt a féltékenységet. És a hamisságot is. Egyeseknél akár az is lehet, hogy amikor a nő úgy viselkedik, hogy nem neki a szája íze szerint történnek a dolgok, akkor bevágja a durcit, és azt nem szereti a férfi. Olyankor lehet, hogy elgondolkodik, hogy tulajdonképpen mit veszítene ő, hogyha ennek így véget vetne, de azon is lehet, hogy ez olyan régi sebeket idéz fel benne, ami aztán megakadályozza őt abban, hogy itt bízzon, hogy jobban bízzon. És ez lehet az érzéseiben, ez a bizalmatlanság, ez az alapja, hogy a nőnek a kommunikációja állandóan valamilyen régi eseményre emlékezteti, tudat alatt, és ez általában tudat alatt működik bennünk, tudat alatt kapcsolnak be ezek a piros lámpák, ezek a redflagek, nyomógombok, ezek így nyomódnak be, és azért mondtam az előbb például a nőnél, hogy neki lehet, hogy ez lenne az életfeladata, hogy észrevegye, hogy nekem kellene a kommunikációmon változtatni. Itt nagyon erősen ezt érzékelem, hogy itt az lenne a feladat. Miközben az látható, hogy itt a női oldalról az érzések vannak, méghozzá egy eléggé megújuló, újra és újra megújuló érzelmekkel van a másik iránt, és láthatóan ez nem egy bizonytalan érzés. Na nézzük itt, mit jelent a szerelem. De nem ám. És a gyermekre is kérek. De nem ám, mert itt megint kijött, hogy amikor ő egyedül van, akkor ő nagyon magányosnak érzi magát, viszont úgy éli meg, hogy amikor ő ráír a másikra, akkor a másik az nem úgy válaszol, vagy nem válaszol. Tehát itt azt érzem, hogy amikor akár a találkozásról van szó, akár a kommunikációnál, azért ő nagyon is szenvedélyessé tud válni, és mondjuk ezzel például lehet, hogy ez az, ami megijeszti a férfit, ahogyan a nő, vagy ez az, ami a férfinál bekapcsol, ahogyan a nő reagál bizonyos dolgokra. Minden kapcsolatban érdemes az ilyenre felfigyelni, érdemes megállapítani, hogy mikor, mire szokott a másik, és hogyan reagál, és akkor ott vajon neki az mi lehet. És nem arról van szó, hogy velünk van baja, itt nagyon sokszor ez van, hogy mi baja van velem, nem velünk van baja, hanem ő hozza a sebét, és mi csak éppen, éppen belebökünk, és az fáj neki. Na nézzük akkor, hogy mire lehet számítani ebben a lelkitársi kapcsolódásban, mire lehet számítani itt náluk következő 1-2 hétben, mi az, amire számíthatunk. Hát úgy látom, a női otthonban, a nőnek az otthonában ott lesznek újdonságok, lesznek olyan dolgok, amik a bizonytalanságot eredményeznek, illetve belső bizonytalanságot az ő belsejében
eredményezik ezt a bizonytalanságot, akár a környezetben megnyilvánuló kirohanások miatt. Nézzük akkor ezt a bosszúságot, hogy milyen kirohanások lehetnek itt. Lehet, mindenképpen úgy látom, hogy lehet itt hogy kiderül harmadik személy léte, vagy ha már tudott, akkor amiatt vannak ezek a kirohanások, és emiatt a következő időszakban, hát mondjuk így, hogy lehull a lepel, és ez aztán az egész helyzetet megbolondítja. Na nézzük még az özvegyasszonyt. De itt elképzelhető az is, hogy a következő időszakban egyeseknél szint kell vallani. Tehát nem lehet tovább ezt a macska-egér játékot játszani, sem otthon, sem itt a lelkitársal összefüggésben, tehát van, ahol elérkezik az az időszak, amikor ki kell nyilvánítani azt, hogy milyen gondolataink és érzéseink vannak igazából egymással kapcsolatban, a másikkal kapcsolatosan mindenképpen. No, hát ennyi az, ami most a lelkitársakról van. Remélem, hogy valami hasznos, valami olyat hallottatok, amit tudtok hasznosítani, ami mondjuk a ti helyzetetekben tud segíteni nektek. Köszönöm, hogy itt vagytok és megnézitek a videót. A leírásban még sok mindent találtok, úgyhogy ha tetszik, akkor nyugodtan kérlek lájkoljátok, vagy kommenteljétek, vagy bármilyen interakciót tegyetek, és akkor ezzel jelzitek nekem, hogy jó ez az irány, szükséges ez, vagy hasznos ez számotokra, amiért hálás vagyok, és köszönöm, hogy ez így van. És amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!